Az az állításom, hogy a legjobb egészségmegőrző és betegségkezelő módszer az asztrológia. Miért állítom én ezt? Hát mielőtt itt bizonyítanám egy-két dolgot, egy-két ilyen definíciót tisztáznék. Ugye egyrészt a stressz és a motiváció közötti különbséget. A motiváció az, amikor valamilyen cél érdekében elkövetünk dolgokat, lépéseket teszünk, és hát ha ez önmagában van, tehát egy valódi motiváció, belülről jövő dolog, akkor ez nem jár semmiféle egészségkárosodással. Persze van, amikor ez a negatív motiváció van, vagy kapcsolódik hozzá valamiféle stressz, akkor ez már problémát okozhat. A stressz az tulajdonképpen az, amikor vagy egy helyzetben vagyunk, amit nem szeretnénk, amit nem tudunk elfogadni, de mégis kénytelenek vagyunk valamilyen oknál fogva, vagy valamit szeretnénk megtenni, de valamilyen okból nem vagyunk rá képesek. És hát ez a fajta stressz az, ami rombolja a szervezetet. Persze van egy olyan ősi mechanizmusa a szervezetnek, ami védekezik a stressz romboló hatásra. Tehát van egy olyan, hogy küzdj vagy menekülj típusú reflex, ez már a ősidők óta megvan a szervezetünkben, és ez az, ami az adott helyzetet tudja kezelni. Itt ugye keletkeznek bizonyos hormonok, ami az embert ebbe a szituációba aktivizálja, és ez normális, mert ősidők óta az ember ezzel találkozik. A probléma ott van, akkor betegszünk meg, vagy akkor romboljuk szét a szervezetünket, akkor olyan típusú stressz van, ami állandósul az ember szervezetébe. Erre nincs felkészülve a szervezetünk. Tehát az, hogyha állandóan olyan hormonok keletkeznek a szervezetünkbe, mintha mondjuk folyamatosan egy vadállat kergetne minket éjjel-nappal, na ez az, ami tönkreteszi a szervezetet, ilyenkor jön a rák, ilyenkor jön a autoimmunbetegség, a szklerózis multiplex, és még sorolhatnám, magas vérnyomás, és mindenféle modernkori szuperbetegség, amiben megbetegednek az emberek. És hát miért mondom, hogy a legjobb egészségmegőrző az asztrológia? Hát ha visszaemlékeztek az első órára, akkor már tudhatjátok, mert hogy ugye az asztrológia alapelve az, hogy semmi sem történhet velünk, ami nincs a sorsunkban. És ha valaki ezzel őszintén tud azonosulni, és valóban nem csak így gondolja, hanem az összes zsigerében is így érzi, hát akkor nem alakul ki a stressz. Mert hát ha valami történik velem, hát nyilván benne van a sorsomban. Ha valamit nem tudok megcsinálni, hát nincs itt az ideje. Tehát ha valaki nem csak a szájával ismeri az asztrológiát, és nem csak a racionálisan fogja föl ennek az igazságát, hanem tényleg ez egy életmóddá, ez egy komoly meggyőződése válik, akkor bizony ezeket a csúnya betegségeket nagyon sokáig képesek vagyunk elkerülni. De ehhez tényleg az kell, hogy az őszinte azonosulás, mert ha csak elfogadjuk tudatosan, racionálisan ennek az igazságát, de a lelkünk mélyén nem fogadjuk el, akkor semmit nem használtunk magunknak, akkor ezek a betegségek épp úgy kialakulhatnak. Illetve hát van egy másik megoldás itt, ez a hit, de erről majd legközelebb beszélek. Most csak a stressz volt a cél, hogy ezt megbeszéljük.